Ez a Hír 18, a Jászság híradója 18 településről 18 órakor. A szavazásra jogosultak 59,75%-a adta le Voksánt Jászberényben az időközi választáson. Budai Lórán maradt a polgármester Jászberényben. 10 körzetből 10-et elhoztunk! Minden egyéni választókörzetet megnyertek a közösen Jászberényet egyesület képviselői. Köszönöm kedves nézőinket, önök a Jászsági Térségi Televízió híradóját, a Hír 18-at láthatják, hétfőn este 18 településről 18 órától. Január 15-én vasárnap időközi önkormányzati választást tartottak a Jász fővárosban. Vélhetően önök közül is többen figyelemmel kísérték a Jászsági Térségi Televízió online élő választási műsor folyamát, melyben az előre elkészített riportjaink, illetve anyagaink mellett három helyszínről, három eredményváróról is bejelentkeztünk. Ezeken az eredményvárókon természetesen interjúkat készítettünk a képviselő, illetve polgármester jelöltekkel. Az eredmény tekintetében, amit már nyilván mindenki ismer, a Közösen Jászberényért Egyesület gyakorlatilag minden egyéni választókörzetet megnyert itt Jászberényben, illetve Budai Lórán nagy fölénnyel lett polgármester. Az egész nap eseményeiről, a legfontosabb történésekről és a legérdekesebb interjúból vágtunk össze most önöknek egy hosszabb összefoglalót. Ez következik a Hír 18-ban. Reggel 6 órakor nyitották meg a szavazóköröket Jászberényben január 15-én az időközi önkormányzati választás alkalmával. Új képviselőtestületet és polgármestert választott a város. Este 7 óráig 21 szavazókörben várták az állampolgárokat. Állampolgár vagyok, és kötelességemnek tartom, hogy felelősen döntsek. Mi jászberényiek vagyunk, és fontos a mi kis térségünkben lévő dolgokat helyre tenni. Világéletünkben mindig fontosnak éreztük. Hát ez a kötelességünk. Szerintem nagyon-nagyon fontos, az biztos, hogy mindenki, aki csak teheti, eljöjjön. Nagyon sokat jelent. Természetesen szükséges ez a Jászberény város érdekében. Az elmúlt időszak nagyon bebizonyította azt, hogy ebben a városban valami nincs rendben. Miért érezték fontosnak, hogy részt vegyenek a mai szavazáson? Minden választáson részt veszünk, hát minden felnőtt embernek kötelessége. Hát én úgy gondolom, hogy fiatalként nagy felelősséget kell vállalnunk, vagy legalábbis próbálkoznunk kell így a közösség életéért. Ez alól a felelősség alól természetesen a képviselőjelöltek sem vonták ki magukat. A jelölő szervezetek prominensei a nap folyamán még mindannyian bizakodtak az eredményes szereplésben. Én úgy gondolom, hogy ha a város lakossága is úgy gondolja, és belátja, hogy a kormánypárt által támogatott, vagy a kormánypárti jelölteknek kell nyerni, és így fejlődik a legjobban a város, meg ezzel halad jobban előre a város, akkor mind a 10 jelöltünket megszavazzák, polgármester asszonyt pedig természetesen elsőnek. Hát mi is bizakodunk ugyanúgy, mint a többi pártok. Hát szeretnénk, hogyha egyeneságon is kerülne be közülünk, illetve listás eredményt is várunk. Jó eredményre számítanánk, tehát azzal lennék elégedett. Nyilvánvaló elsősorban a Budai Lórán polgármester újraválasztásával, hogy kapja meg a bizalmat a további időszakban is a választóktól. Másrészt arra, hogy legyen többsége a Közösen Jászberényi Egyesület képviselőjelöltjeinek a testületbe, és harmadsorban pedig bízom benne, hogy én is megkapom a bizalmat a választóktól. Jó reggelt kívánok! A polgármester jelöltek szavazását nagy tímea indította kora reggel. Minden ellenfelem azzal kampányolt, hogy békességet szeretne elhozni. És hogyha ezt ők megígérték, akkor hogyha bárki is nyeri ezt a mai választást, hogy betartja, akkor szerintem előbb-utóbb eljön ez az idő is, hogy békesség lesz a városban. Hol kezdtek? A hazai média kiemelt figyelemmel kísérte az esélyes jelölő szervezetek polgármester jelöltjeinek szavazását. Én hiszem azt, hogy a tisztesség és a becsület fog majd győzni, akár csak 19-ben kétszer is, ma harmadjára, és ha
az a kérdés, hogy mi van itt elégedett, az első körben az, hogy minél többen menjenek el szavazni, legyen legitim ez a választás, és azt gondolom, hogy nem leszek álszent, egy többséggel mögöttem lennék elégedett, és azzal, hogyha ez a háborúskodás, ez a szándékos úszítás végre elcsendesedne. Természetesen a győzelemmel. Nem szeretnék jóslásokba bocsájtkozni, este ki fog derülni. Egy városi önkormányzatban nincs helye pártpolitikának, és nem azt szerint kell szavaznunk, hogy ki hova tartozik, azt szerint kell szavaznunk, hogy mi jó Jászberénynek, és mi jó a Jászberény embereknek. A szavazás magas részvétel mellett zajlott. Az urnazárásig a helyi választópolgárok közel 60%-a kereste fel a szavazóhelyiségeket. A Jászberényi 2023-as időközi önkormányzati választáson január 15-én reggel 6 órától este 7 óráig lehetett leadni a szavazatokat. A reggel 7 órási adatok szerint addig 221 fő a jászberényi választópolgárok 1%-a. A későbbi információk szerint 9 óráig 1755 fő a jászberényi választópolgárok 8,41%-a, 13 óráig pedig 4835 fő. A jászberényi választópolgárok 23,17%-a vett részt a szavazáson. A nap folyamán 9 és 11 óra között volt a legnagyobb növekedés, de 9 és 15 óra között mentek el a legtöbben leadni szavazataikat. Többször van egy nap részvételi jelentés, a legutolsó 18:30-kor történt, mind a 21 szavazókörből jelentettek részvételi adatot, az összesített adat, így a legvégén félhetes adatként 58,06% volt, ami azt jelenti, hogy 12.111 választópolgár élt ma választójogában Jászberényben. A választási iroda vezetője kérésünkre összehasonlította az idei adatokat a legutóbbi választás részvételi adataival. 2019-ben 2 darab önkormányzati választást tartottunk. Az első rendes önkormányzati választás október 13-án zajlott, majd a második, a megismételt választás november 10-én, amikor már csak polgármestert választottak a választók. A november 10-i, azaz a megismételt választás részvételi adata 60,22% volt, míg a rendes önkormányzati választás, az október 13-ai 42,58%. Az idei időközi önkormányzati választáson megjelent jászberényi választópolgárok százaléka nagyon közeli a 2019-es megismételt választás százalékaival. A rendkívüli eseményekről is kérdeztük a városjegyzőjét. A mai napon 2 darab választási kifogás érkezett. Ezeknek elbírálása a helyi választási bizottság ülésén jelenleg is zajlik. Nyugodtan lement a mai választási nap. Mind a 21 szavazókör bezárt este 7 órakor, és megkezdődött a szavazatok megszámolása. Az időközi önkormányzati választás estéjén a Mi Hazánk Mozgalom Jászberényi szervezetének tagjai együtt várták a folyamatosan frissülő, beérkező eredményeket. Nagyon vártuk már ezt a mai napot, január 15-ét, gyakorlatilag amióta elhatározta a képviselőtestet, hogy feloszlatja saját magát, azok a közelével készülünk el a megmérettetésre, hogy jó magam, nagyon örülök, hogy ezt megtehettem, meg megtiszteltetés. Számomra az, hogy szeretett szülővárosomban jutottam el a polgármesteri székért. Úgy fogalmazott, a realitás talaján maradva várják az eredményeket, de bíznak benne, hogy minél több jászberényi választópolgár tisztelte meg őket szavazatával. Természetesen minél több számú képviselő jelöltet bejutott a képviselőtestületben. Ha már két létszámmal képviseltetjük magunkat, akkor annak már nagyon örülünk. A sikertként tudjuk elkönyvelni. Ne felejtsük el azért azt azonban, hogy ez lehet, hogy most egy kicsit csekély számnak tűnik, azonban, hogyha azt nézzük, hogy egyrészt óriási ellenszélben sikerül napról napra politizálnunk, akkor sem a két, tehát mind a két oldaltól, mind a két tömbtől nagyon nagy támadásokat kapunk, akkor azt gondolom, ja, és még ráadásul azt is, hogy 4,5 éves pártagnazánk mozgalom, azt mondom, hogy ez a szám, ez a számban megelégedhetünk. Folyamatosan érkeztek az eredmények. Este 9 óra magasságában mondta el Dobrány Gyula képviselőjelölt gondolatait a szavazók döntéseiről. Igazából egy kicsit el vagyok szomorodva,
Én nem gondoltam, hogy Jászberény azt fogja választani, azt az oldalt fogja választani, akik közparkokat kívánnak eladni, vagy legalábbis részterületeket belőle, vagy akár ukrán szállót kívánnak ide építeni. Én abban bíztam, hogy egy jobboldali városvezetés lesz. Úgy gondolom, hogy le kell majd ülnünk, és át kell ezt az egészet beszélnünk, hogy hogyan tovább, hiszen a következő időszakban úgy gondolom, hogy Jászberénynek nem igazán lesz jó. Készülnek a 2024-es választásra. Kell, hogy vonjuk ebből a konzekvenciát, és nagyon erős kampányba kell kezdeni. Meg kell mutatni az embereknek, hogy rossz oldalt választottak, és hogy van egy harmadik út, amit érdemes végig gondolni. Fidesz KDNP eredményváróján hamar váltott az izgatottság meglepődésbe, majd komor hangulatba. Az első letaglózó polgármester jelölti eredmények után Tamás Zoltán hamar kimondta, hogy ez a nagy különbség a körzetekre is kihatással lesz. A képviselő jelölt nem tippelt rosszul az este elején, mert alig egy óra alatt nyilvánvalóvá vált a KIE totális győzelme. Tamás Zoltán szerint nem a kampányokban volt a hiba. Mi mindent megtettünk a kampányban, én úgy gondolom, hogy jó polgármester jelöltünk volt. Bíztunk Jászberény szavazóinak a józan eszében és a józanságában. Én úgy gondolom, hogy jó volt az ellenfélnek a kampánya, ezek szerint meg tudták téveszteni ismét az embereket. Én bízom benne azért, hogy képviselőink lesznek benne a testületben, és el tudjuk mondani a mi véleményünket, programunkat, és próbálunk azért még a kisebbségben is, de hozzátenni a városért. Megkapták azt a kritikát, gondolom számtalanszor ön is hallotta, hogy önök gáncsolták és akadályozták a közösen Jászberényért Egyesület működését, ahol csak tudták, mit gondol erről, gondolom már megvan a kész válasza, hiszen számtalanszor kellett erre reagálni. Ez így van, én a testületülésen is nem egyszer tettem fel Burai Lórántnak, hogy mondjam már egy konkrétumot, hogy mely fejlesztés, mely támogatás, mely pályázatot nem támogatott a Fidesz frakció. Mindent, amit a város érdekében lehetett, azt támogattuk, lobbiztunk az országgyűlési képviselőnél is, és csak olyanokat nem támogattunk, például az adóemeléstől a malom kérdésében, hogyha lehetett volna beleszólnunk, ami úgy gondoltuk, hogy a város érdekét nem szolgálja. A képviselő jelölt a kompenzációs töredék szavazatónak köszönhetően néhány társával bejutott a testületbe, de mint mondta, nem sok jóra számít. Egy kormánypárti kötődésű kisebbségnek nem könnyű a hangját hallatni, a véleményét kifejezni a testületben. A polgármester jelölt dr. Besenye Osolya is rendelkezésre állt a JTTV élő műsor folyamában. A már majdnem teljesen feldolgozott adatok tükrében értékelte az eredményt. Én nagyon csalódott vagyok, csalódottak vagyunk, nem erre az eredményre számítottunk, de ezúton is szeretnék gratulálni Budai Lórántnak és csapatának az elért eredményéhez. Próbáltunk pozitív kampányként tekinteni a dologra. Én az elejétől kezdve azt mondtam, hogy én nem fogok visszamutogatni, és csak előre nézni, és célokat kitűzni, jövőt építeni. Nagyon sok munka van benne valóban, nagyon sok emberhez eljutottunk, nagyon sok emberrel beszéltünk. Nagyon köszönöm azt a sok szavazatot, amit kaptam, de úgy tűnik, hogy ez kevés volt a győzelemhez. Mi az, amihez kezd a következő néhány hétben, vagy hogyan szeretné, vagy folytatja egyáltalán politikai pályáját? Most először jön egy kis pihenés, a családommal, a gyerekeimmel szeretnék lenni. Utána megyek vissza a kórházba, vagy hát el sem jöttem, folytatom a kórházi munkámat tovább. Az eredmények este 9 óra után teljes bizonyosságot mutattak, hogy a Jász főváros nem a kormánypárti gondolatok mentén szeretné Jászberény jövőjét alakítani. Erre egyértelmű választ adtak a választók, mely nagyon meglepte az egy éve Berényt is megnyerő országgyűlési képviselőt. Az első érzések után mit gondol, mi az, amin ez a választás ennyire elmehetett? Önök egyáltalán felmerült egyáltalán, hogy ilyen mértékben megnyernek gyakorlatilag minden körzetet a KIE képviselőit Jászberényben? Hát az biztos, hogy ezt a választást 2019-ben veszítettük el, azóta sodródunk ezzel az árral. Az emberek egyszerűen szoktak gondolkodni, meg fogalmazni. Főleg egy önkormányzatiban, egészen más, mint az országgyűlési választás. Van velük szembe egy jelölt, legyen az képviselő vagy polgármester, ha megszerették, akkor megszerették. Tehát az 3 év alatt nem lehet leváltani. Nem nagyívű programokba gondolkodnak az emberek,
valakit egyszer megválasztottak, önmagukat revidiálnak, hogy hoztam egy döntést 3 évvel ezelőtt, ódaustóval voltam, most másként döntök. Ez egy szemlélet, ez egy hangulati elem. Én régóta benne vagyok már ebben a szakmában, minden alkalommal, amikor a legkisebb településről bejön egy választási eredmény, az végig söpör az egészen. Most Porterekről bejött, biztos voltam benne, hogy ez lesz a vége, Jászberényben ez a hangulat. Szeretném megköszönni mindenkinek, aki ért a demokratikus jogával és lehetőségével, és a mai napon részt vett a választáson, kifejezte az akaratát, tisztelet és köszönet nekik érte. Természetesen azzal együtt, hogy talán nem is ment át annyira az az üzenet, hogy ezt az időközi választást nem mi akartuk, nem mi szavaztuk meg, hanem a jelenlegi városvezetés és a leendő városvezetés. Ezzel együtt természetesen az embereknek az akaratát tiszteletben tartjuk, tudomásul veszük, a győztesnek gratulálok, boldog névnapi ajándékot kapott a várostól, és természetesen a képviselőknek is sok sikert, jó munkát kívánok ehelyről. A sajátjainknak pedig azt mondtam, hogy nagyon szépen köszönöm, hogy felvállalták ezt az időközi választást, nem ők kezdeményezték, ők belesodródtak, nem ők voltak rá felkészülve, volt 5 hetük, ahogy össze kellett magukat szedni, és azt a munkát, amit egy kampányban el lehet végezni, azt kiválóan elvégezték. Aki ismer, az tudja, hogy a kritikai észrevételeket nem kell belőlem harapófogóval kiszedni. Ha lenne bármelyik jelöltel, önmagunkkal, vagy a kommunikációnkkal, vagy a stratégiánkkal valami kritizálni valóm így hirtelen, akkor az biztos, hogy megtenném. Nem tudtam a jelöltjeinknek ilyet mondani, csak az, hogy tisztelet és köszönet. Volt egy hirtelen időközi választás, amiben vállalták a megmérettetést, és az utat végigjárták. Tisztességgel, becsülettel, a Jászberények döntését pedig tudomásul veszük, és főt hajtunk előtte. Mit üzenne azoknak, akik most csalódottak, mert mondjuk az önök győzelmére számítottak? Fel a fejjel, egyszer fent, egyszer lent. A legjellemzőbb hangulatkép, ami a Közösen Jászberényért Egyesület eredményváró rendezvényét végigkísérte január 15-én az időközi önkormányzati választás estéjén. Jászberény választópolgárai egyértelmű üzenetet küldtek a politikai közszereplők számára vasárnap. Magas részvétel mellett 2/3 szavazat többséggel erősítették meg tisztségében Budai Lóránt polgármestert, és mind a 10 választókerületben a Közösen Jászberényért Egyesület jelöltjei szerezték meg a képviselői helyet. Már az első eredmények megjósolták a győzelmet. Jellemzően azért legalább a duplája a szavazatot kapta egy polgármester úr, mint az ellenfele, a független jelölt. És azt gondolom, hogy ez, ha nem is feltétlenül pontosan fog megegyezni az egyes képviselőjelöltek adataival, feltétlenül mondhatjuk, hogy korrelálnak egymásra ezek az adatok, de rendkívül bizakodóak vagyunk. Én azt gondolom, hogy nem kell izgulnunk a végén. Este 9 órakor lényegében már biztosra lehetett venni, hogy ismét bizalmat szavaztak Budai Lórántnak a jászberényi választók. Nagyon boldog vagyok, és először is köszönöm mindenkinek a részvételt, aki elment szavazni, és köszönöm, aki nekünk bizalmat szavazott. Hogy hogyan értékelem? Nagyon hálás vagyok. Győzött a józanész, a tisztesség, a becsület, az eredmények, a munka, minden uszítással, lázadással szemben. A jelentős felhatalmazás komoly felelősséget ró az új testületre, tette hozzá az újra választott polgármester. Én azt gondolom, hogy nem dőlhetünk hátra, nem bízhatjuk el magunkat, ugyanúgy kell dolgoznunk tovább, mint ahogy eddig dolgoztunk. Talán abban reménykedhetek én is, a testület is, és a lakosság is, hogy a teljesen fölösleges és hatalmi gőggel átitatott politikai viták nem lesznek már a mindennapok részei, hanem elindulhat végre valóban az érdemi munka Jászberényben. Ez óriási felelősség, és azt gondolom, hogy ezzel élni kell, és nem visszaélni. Igyekszem megmutatni újra Jászberénynek, mint az elmúlt 3 évben, azt, hogy ezzel lehet élni, és ezt a bizalmat meg fogjuk tudni szolgálni, ezt ígérhetem. A gyorsan érkező adatok nem csak a polgármester újraválasztását erősítették meg, hanem a képviselői mandátumok sorsáról is egyre egyértelműbb képet adtak. Az első a köszönet. Én nem csak magam nevében, tehát köszönöm a választókörzetben mindenkinek, aki elment szavazni, de az eddigi bejött eredmények alapján az újonnan megválasztott társaim nevében is köszönöm ezt az eredményt, és hát Budai Lóránt polgármester nevében is. Ez egyet jelent azzal, hogy egy óriási felhatalmazást kaptunk mindannyian, és egy óriási felelősséget és munkát, hiszen nekünk az elkövetkezendő szűk egy esztendőben kell megaznunk, mégpedig lehetőleg sikeresen, és most már nyugodt körülmények között,
csak a városért dolgozva, és kiki ezenből a körzetéért a hosszú távú jövőjét ennek a nagyon klassz kis városnak, ami a Jászság fővárosa. A résztvevők magas száma és a kialakult szavazati arány, illetve a polgármesteri és az összes egyéni képviselői mandátum megszerzése a közösen Jászberényért Egyesület tagjainak is minden várakozását felülmúlta. Nem számítottunk erre az eredményre, de nagyon jól esik az a bizalom, amit a város lakói kifejtettek, és kifejeztek a szavazataikkal most a közösen Jászberényi Egyesület képviselőjelöltje és polgármester jelöltje iránt. Ez egy nagyon komoly felelősség is számunkra, és ezt a felelősséget mi együttműködésre szeretnénk felhasználni, arra, hogy együttműködjünk mindenkivel, aki a város érdekében akar tenni. A felelősség az együttműködésben nyilvánul meg, másrészt pedig megnyilvánul azokban a cselekedetekben, amit a város érdekébe kell tenni. Nagyon sok szép projektet fogunk elindítani, azokat a pályázatokat, amiket megnyertünk, és vannak nyilvánvalóan áthúzódott ügyeink is, amiket szeretnénk az idén még befejezni. A választási győzelem tudatában Budai Lóránt támogatóival és a megválasztott képviselőkkel közösen vonult a Városházához, ahol az ott várakozók számára is bejelentette az újabb győzelmet. Ez a mai este nem rólam szól. Ez a tízünkről szól, mert 10 körzetből 10-et elhoztunk. Hogy bizalmat adtatok nekünk itt Jászberényben, hogy tudjuk folytatni azt a munkát, amit elkezdtünk 2019-ben. És ezt a fajta óriási bizalmat ígérem nektek, hogy megháláljuk, ezzel élünk és nem visszaérünk. Ha mégsem így lesz, tudjátok, én itt vagyok, én itt élek, kapjatok el az utcán és vágjatok nyakon. Úgyhogy köszönöm, köszönöm szépen! A január 15-i időközi önkormányzati választás végeredményeit tekintve a szavazatra jogosult állampolgárok leadott voksai alapján Jászberény város polgármestere a ciklus végéig a közösen Jászberényért Egyesület jelöltje Budai Lóránt marad, aki megszerezte a voksok 67,24%-át egészen pontosan 8267-et. A második helyen végzett dr. Besenyi Orsolya, aki 3671 szavazatot kapott. Nagy Tíme a független jelölt 185, míg dr. László Péter a Mi Hazánk mozgalom jelöltje 172 szavazatot gyűjtött össze. Az egyéni választókörzetek mindegyikében a közösen Jászberényért Egyesület jelöltjei nyertek. Az egyes körzetben a szavazatok 56,81%-ával Betlendi Béla, a kettes körzetben 888 szavazattal Lénárd Gábor, a hármas körzetben 772 voksal Bobák Zsolt, a négyes körzetben 66,82%-kal dr. Kertész Otto, az ötös választókörzetben 739 szavazattal Balogh Béla, a hatosban 728 szavazattal Versegini Utasi Erzsébet, a hetes választókörzetben Kollár Anita 77,75%-kal, a nyolcasban 818 voksal Skultéti József, Pető Béla 654 szavazattal a 9-es körzetben, még a külterületen a 10-es választó körzetben a szavazatok 59,37%-ával Bozsik Ferenc lett a győztes. A kompenzációs listára a töredék szavazatok összeszámlálása után 4 Fidesz-KDNP képviselő került be, dr. Besenyi Orsolya, Bohárné Bató Rozália, Szatmár Janikó és Tamás Zoltán. A Mi Hazánk mozgalom képviselői nem jutottak be a testületbe. Választási hírösszefoglalónk végén még egy nagyon fontos információ. Ma este 21 órától a vasárnap esti 2,5 órás élő hírfolyamunkat egyben megtekinthetik a Jászsági Térségi Televízió csatornáján. Most pedig lássuk a legfontosabb 3 hírt a tegnapi választással kapcsolatban röviden. A szavazásra jogosultak 59,75%-a adta le voksánt Jászberényben az időközi választáson. Budai Lórán maradt a polgármester Jászberényben. 10 körzetből 10-et elhoztunk! Minden egyedi választókörzetet megnyertek a közösen Jászberényért Egyesület képviselői. Eddig tartott a Hír 18 hétfőn este, köszönöm megtisztelő figyelmüket, híreinket, információinkat, anyagainkat vagy ezt az adásunkat megtekinthetik a Jászsági Térségi Televízió online felületein, kövessenek be bennünket Facebook oldalunkon, klikkeljenek rá a kis harangra és a követésre YouTube csatornánkon, illetve kövessék a jttv.hu híreit is. Addig is minden jót, még legközelebb nem találkozunk, viszontlátásra!
stúdiódíszletet a Perlaki reklám készítette.